Niki története. 2000. november 14-én a pásztorházban, Louisville-ben, Texasban szolgáltam, ahol jó barátaim Richard és Dorothy Van Winkle a pásztorok. Egy Chris Ochenski nevű hölgy is ott volt aznap este. A lánya haldoklott. Nikinek fibromialgiája volt, ami egy súlyos izületi és kötőszöveti betegség, és egy sereg allergiája, ami miatt állandó fájdalmak gyötörték. Annyira legyengült, hogy még a kezét sem tudta felemelni, és nem tudott egyedül elmenni a vécére sem. Mindenben rászorult az édesanyjára. Niki és minden családtagja fanatikus hívő volt, Isten nem valami bűn miatt büntette őket ezzel a szörnyű betegséggel, hanem egy fejsérülés következményeképpen alakult ki, amit 5 évvel korábban egy autóbalesetben szenvedett el, miközben a gyülekezetből hazafelé utaztak. Hitték, hogy Isten meg fogja gyógyítani őt, és Niki is nyíltan hirdette mindenkinek, hogy meg fog gyógyulni. Az aznap esti prédikációmban azt mondtam, hogy nem Istenre kell várnunk, hogy meggyógyítson minket, hiszen a sebei által már meggyógyultunk az 1 Péter 2.24 alapján. Elfecsérelt hit a részünkről, ha csak várunk Istenre, hogy gyógyítson meg minket. Ez teljesen ellentétes volt azzal, amiben Niki és a családja hitt. A lánynak még látomása is volt az Úrral, aki megjelent neki, megmutatta a korbácsütések nyomait és a sebeit, és megígérte neki, hogy fokozatosan meg fog gyógyulni. Chris hazavitte a prédikációmról a kazettát, és megkérte Nikit, hogy hallgassa. Áldást nyert belőle, de ugyanakkor össze is zavarodott, amikor meghallotta, hogy a gyógyulásnak nem kell feltétlenül fokozatosnak lennie. Megkérdezte erről az urat, aki azt mondta neki, hogy gyógyulása fokozatosan jön, mert ő ebben hisz. De nem ez a legjobb, amit az Úr akart neki adni. Az Úr azon a helyen fog találkozni velünk, ahol mi tartunk. De a legjobbja a számunkra most van. A pedig angolban most a fordító, a zsidó 11.1-ben. A hitnek hinnie kell, hogy Isten van, nem pedig azt, hogy ő volt vagy lesz. A hit az most van. Rámenősnek kell lennünk, és élni azzal a tekintéllyel, amivel Isten felruházott minket, azért, hogy a gyógyulást valóságossá tegyük. Másnap délután imádkoztam Nikiért, nem is tudva igazából, milyen rossz állapotban van valójában. Csak annyit tudtam, hogy már több, mint 4 éve fájdalmai vannak, és tényleg szenved. Később az orvos elmondta, nem remélte, hogy viszont láthatja még valaha az életben. Annyira közel volt a halálhoz. De Niki és szülei hite új irányt vett, és készek voltak arra, hogy most higgyenek a gyógyulásában. Ami akkor történt, az döbbenetes volt. Isten azonnal és csodás módon meggyógyította Nikit. Egy fiatal hölgy, akinek kimaradtak a tinédzser évei, aki majdnem teljes elszigeteltségben élt a fájdalmai és allergiás reakciói miatt, most meggyógyult. Hónapok óta először képes volt járni. A családja és a barátai örömújongásban törtek ki. Lenyűgöző volt az események szemtanújának lenni.
Ez olyan fantasztikus csoda volt, hogy meg akartam örökíteni. A televíziós stábom több, mint 15 órás felvételt készített, interjút készített Ocsenszkijékkal, az orvosaikat és másokat is megkérdeztünk, és készült egy 50 perces DVD, ami dokumentálja Niki gyógyulását. Amikor megnéztem, könnyekig hatódtam. Nem voltam tisztában vele, hogy mennyire nagy csoda volt ez a gyógyulás. Tulajdonképpen nagyobb hatást gyakorolt rám, mint amikor jelen voltam. Ez egy igazán jó DVD. Mi a helyzet a pár testében lévő tövissel? Minden egyes alkalommal, amikor kijelented, hogy mindig Isten akarata a gyógyulás, valaki jön, és meg fogja neked említeni a Pál testében lévő tövist. Ez szerint az érvelés szerint Pál egyike volt ugyan Isten legnagyobb követőinek, de Isten mégsem gyógyította meg őt. Azt mondják, Isten azért akarta, hogy beteg legyen, hogy alázatban tartsa őt. A Biblia azonban nem ezt tanítja. Pál a testében lévő tövisről a 2 Korintus 12:7-10-ben így beszélt. Idézőjel, még a kinyilatkoztatások különleges nagysága miatt sem, azért tehát, hogy el ne bizakodjam, tövis adatott a testembe, a sátánnak az angyala, hogy gyötörjön, hogy el ne bizakodjam. Emiatt háromszor kértem az Urat, hogy távozzék el azt tőlem. De ő ezt mondta nékem, elég neked az én kegyelmem, mert az én erőm erőtlenség által ér célhoz. Legszívesebben tehát az erőtlenségeimmel dicsekszem, hogy Krisztus ereje lakozzék én bennem. Ezért a Krisztusért örömöm telik. Bántalmazásokban, nyomorúságokban, üldöztetésekben, szorongattatásokban, erőtlenségekben, mert amikor erőtlen vagyok, akkor vagyok erős. Idézőjel bezárva. Figyeld meg, hogy a Pál testében lévő tövisről szóló beszámoló azzal van bevezetve, hogy ezek a kijelentések nagysága miatt adottak neki. Ezért senkinek nem kellene azt bizonygatnia, hogy olyan tövis van a testében, mint Pálnak, ha csak neki nem adattak ugyanolyan nagy kijelentések. Hiszen sok-sok olyan ember van, akinek ugyan minimális kapcsolata van az Úrral, de mégis a Pál tövise mögé rejtőzik. De ez nem az Isten igényének a helyes fejtegetése. Pál teljesen világossá tette a 7. versben, hogy ez a tövis nem más, mint a sátánnak az angyala, és nem pedig Isten angyala. Mégis azok, akik készek ezt az igét oly módon értelmezni, hogy az alátámasz azt a doktrinát, miszerint Isten nem mindig gyógyít, ezt a tövist következetesen Isten művének tulajdonítják. De ez az írásnak a hűtlen kezelése. Pál tövise az ördögtől volt, egyáltalán nem Istentől. De mi is volt Pálnak ez a tövise? A 9. és 10. versekben használt erőtlenség szó miatt némelyek azt feltételezik, hogy ez egy betegség volt. De ha a szöveg összefüggésben nézzük, Pál az erőtlenségek szót olyan nehézségek leírására használta, amik nem betegségek voltak. A 2. Korintus 11:23-30-ban Pál olyan dolgokat sorolt fel, mint például 5 különböző alkalommal 39 korbásütést kapni, bottal megveretni, megköveztetni, majd sorsára hagyni, hogy meghalljon, és háromszor hajótörést szenvedni. Beszélt az utazás veszélyeiről szárazföldön, tengeren, valamint arról, hogy megtámadták pogányok és saját honfitársai egyaránt. Szenvedett a fáradtságtól, vesződtségtől, éhségtől, szomjúságtól, hidegtől, mezítelenségtől. Aztán Pál azt mondta a 30. versben.
Ha dicsekednem kell, gyengeségeimmel fogok dicsekedni. Ez azt bizonyítja, hogy az erőtlenség szó nem csak a betegségekre vonatkozik, hiszen Pál a nehézségeit is erőtlenségeknek hívta. A Biblia azt is erőtlenségnek nevezi, ha pontosan nem tudjuk, hogyan kell imádkoznunk a Róma 8:26-ban. Azok, akik Pál tövisét betegségnek tekintik, nem olyan módon használják az erőtlenség szót, ahogy azt Pál a szöveg összefüggésben tette. A 2 Korintus 12:10 így ír: ezért a Krisztusért örömöm telik erőtlenségekben, bántalmazásokban, nyomorúságokban, üldöztetésekben és szorongattatásokban. Pál 5 olyan dolgot sorolt fel, amiben örömet élt. 5-ből 4 határozottan azokról a nehézségekről szól, amiket el kellett viselnie. Ha az erőtlenség szót ugyanolyan formán használjuk, ahogy Pál azt a szöveg összefüggésben tette, akkor az is a nehézségre kell, hogy vonatkozzon. Ez az erőtlenség vagy gyengeség szónak a helyes értelmezése. Pál tövise valójában az üldözés volt, ami követte, bárhová is ment. Embereken keresztül érte, de egy démon idézte elő, amit azzal bíztak meg, hogy újra meg újra háborgassa. Pál arra kérte az urat, hogy távolítsa el tőle ezt az üldözést, de az üldöztetéstől nem nyertünk megváltást, hiszen a 2 Timóteus 3:12-ben később azt mondta: de mindazokat, akik kegyesen akarnak élni Krisztus Jézusban, szintén üldözni fogják. Ahelyett tehát, hogy Isten eltávolította volna az üldöztetést Páltól, inkább kegyelmet adott neki, hogy elviselje azt. Ezt más igehelyek is pontosan alátámasztják. Tehát az a szóhasználat, hogy a testben lévő tövis, az nem Páltól származik, hiszen 3 olyan ószövetsége ige is van, ami hasonló kifejezést használ. Mózes 4:33-55-ben például idézőjel: de ha nem űzitek ki onnan az ország lakosait, akkor tüskévé lesznek szemetekben, tövisi oldalatokban, azok, akiket meghagytok közülük, szorongatni fognak benneteket azon a földön, amelyen lakni fogtok. A Józsué 23:13-ban: akkor tudjátok meg, hogy nem űzi ki többé istenetek az Úr ezeket a népeket előletek. Sőt, tőré, csapdává lesznek számotokra, oldalatokon ostorra, szemetekben tövisekké, még ki nem pusztultok erről a jó földről, amelyet istenetek az Úr adott néktek. És a Bírák könyve 2:3: azt is mondtam, nem üzzem el őket előletek, hadd legyenek az oldalatokban, isteneik pedig legyenek néktek csapdául. Idézőjel bezárva. Tehát az az ószövetségi kifejezés, amire Pál visszautalt, az emberekről, mint tövisekről beszélt. Isten minden egyes igében arra figyelmeztette az ő népét, hogyha bárkit életbe hagynának a lakosok közül, akkor azok tövissé válnak az oldalukban, szemükben pedig tüskévé. Ezekből az idézetekből láthatjuk, hogy a testben lévő tövis az igében inkább emberekről való üldöztetésre vonatkozott, nem betegségekre. Pálnak a Galata 4-ben tett kijelentését néhányan megpróbálták annak alátámasztására felhasználni, hogy beteg volt. Azt mondják, hogy olyan betegsége volt, ami a szemét érintette, s erre utalt az alábbiakban, a Galata 4:13-15-ben, idézőjel: hiszen tudjátok, hogy az első alkalommal testérőtlenségemben hirdettem nektek az evangéliumot, és ti mégsem estetek abba a kísértésbe, hogy engem testérőtlenségem miatt megvessetek vagy megutáljatok, ha nem úgy fogadtatok, mint az Istennek az angyalát, mint a Krisztus Jézust. De hová lett a ti boldogságotok? Mert bizonságot teszek rólatok, hogyha lehetett volna, még a szemeteket is kiváltátok, és nekem adtátok volna. Idézőjel bezárva.
Tehát erre azt mondják, látod? Pálnak szem problémája volt, és még azt is megemlíti, hogy erőtlen volt, mikor eljött és hirdette nekik az evangéliumot. Azt elismerem, hogy Pál testileg erőtlen volt, amikor először hirdette a galatabelieknek az evangéliumot. Hiszen úgy tűnik, hogy erről beszél. Na de azt állítani, hogy ez egy szemprobléma volt, csak azért, mert azt mondta, hogy a galatabeliek a szemüket is kiválták volna, és nekiadták volna, ez bizony elhamarkodott következtetés. Mert gondolod, hogy ha valaki azt mondja, hogy a félkarját odaadná, értem? Tehát akkor ezzel arra célozna burkoltan, hogy valami baj van a karjával? Nem, ez egész egyszerűen csak egy szókép, ami azt jelenti, hogy az az ember mindent megtenne érte. Pál is ezt állította a galatabeliekről. Szükség esetén még a saját testrészeiket is feláldozták volna érte. Tegyük fel, hogy Pál nem csak képetesen értette, hanem valóban volt valami baj a szemével. Ez azt jelenteni, hogy ez volt a tövis a testében? Nem, itt valami nem stimmel. Logikusabb lenne azt mondani, hogy a nemrég elszenvedett megkövezéséből maradt még vissza valamilyen sérülése. Az abcsel 14-19-20 feljegyez egy olyan esetet, amikor Pált megkövezték, és a sorsára hagyták. Idézőjel, Antiókiából és Ikorniumból azonban zsidók érkeztek oda, akik annyira felbújtották a tömeget, hogy megkövezték Pált, és kivonszolták a városon kívül, mivel halottnak hitték. De amikor körülvették a tanítványok, felkelt, visszament a városba. Másnap pedig Barnabással együtt elment Derbébe, idézőjel bezárul. Tehát én személy szerint úgy hiszem, hogy Pál halott volt, de Isten feltámasztotta őt. Ha viszont nem halt meg, akkor olyan közel lehetett a halálhoz, hogy az őt megkövező emberek azt hitték, hogy már meghalt, és elmentek. Amikor aztán a tanítványok körülvették és imádkoztak érte, Pál felkelt. Pál még másnap elment Derbé városába, és hirdette az evangéliumot. Tudod, hol volt Derbé? Ez egy galáciai város volt. Tehát tökéletesen érthető lenne, ha a galáciabeli emberek lettek volna azok, akik először látták őt a megkövezése után. Ha előző nap megkövezték és sorsára hagyták, akkor még lehetett néhány testi sérülése, itt beleértve a szemét érintő problémákat is. Tehát a Galata 4, mint hivatkozás, az egyáltalán nem bizonyítja, hogy Pál tövise a testében valamilyen szembetegség lett volna, hiszen maga az a tény, hogy Pál azt mondja, ez az erőtlenség az első alkalommal volt, ez arra utal, hogy túljutott rajta. Tehát láthatjuk, hogy Pál tövise a testben nem betegség volt, és Isten nem tagadta meg tőle a gyógyulást. Csak azért, hogy alázatba tudja maradni. Akik ezt tanítják, szalmaszába kapaszkodnak azért, hogy egy olyan doktrinát taníthassanak, ami egyezik azzal, amit hinni akarnak. Az igazság viszont az, hogy Isten azt akarja, hogy egészséges legyél. Szólj a problémáidhoz! Az egyik legfontosabb dolog, amit megtanultam a gyógyítás szolgálatáról az az, hogy szólnod kell a problémádhoz. Jézus a Márk evangélium 11.23-ban azt mondta, idézőjel, bizony, mondom néktek, hogy aki azt mondja ennek a hegynek, emelkedjél fel, vesd magadat a tengerbe, és nem kételkedik szívében, hanem hiszi, hogy amit mond, az megtörténik, annak meg is adatik. Figyeld meg, idézőjelbezár. Tehát figyeld meg, hogy Jézus azt mondta, szóljunk a hegynek. Nem azt mondta, hogy beszéljünk Istennel a hegyünkről. Nem, azt mondta nekünk, hogy a hegyhez szóljunk közvetlenül. A hegy a problémánkat jelképezi. Szólnunk kell a problémáinkhoz, és meg kell parancsolnunk, hogy engedelmeskedjenek Isten erejének. A legtöbb ember Istennel beszél a problémájáról.
imádkoznak, imádkoznak, és kérik Istent, hogy tegyen valamit az életükben lévő probléma egyel kapcsolatban. Az Úr azonban nem azt mondta, hogy ezt tegyük. Egyszer együtt imádkoztam egy asszonnyal Charlotte-ban, Észak-Karolinában a gyógyulásáért. Nagyon erős fájdalmai voltak, az orvosok már 4 évvel korábban lemondtak az életéről. Ő valahogy tartotta magát, de a fájdalom szinte elviselhetetlen volt számára. Csak az Istenbe vetett hitének és a mágneses terápiának volt köszönhető, hogy valahogy megbirkózott a helyzettel. Több mint 7 éve állandó fájdalmak közepette élt. Imádkoztam vele, és azonnal megszabadult a fájdalomtól. Nagyon megörült az áldásnak, ugyanakkor egy kicsit össze is volt zavarodva, mert a háta alsó részén még mindig égető érzése volt. Mondtam neki, hogy ez azért van, mert az égető érzéshez még nem szóltam, csak a fájdalomhoz. Ezután szóltam az égető érzéshez, megparancsoltam, hogy hagyja el az asszonyt, és az el is ment rögtön. Ezután mindketten dicsértük az Urat. Ezt követően körülbelül 20 percig tanítottam őt arra, hogyan kell kezelni a tünetet, ami esetleg vissza szeretne jönni. Mielőtt hazaindult, elmondta nekem, hogy az égető érzés visszatérőben van. Én mondtam neki, hogy támogatni fogom, de azt akarom, hogy ő imádkozzon. Ahhoz képest, hogy néhány perccel ezelőtt ez az asszony még azt gondolta, hogy Isten adta neki azt a betegséget, hogy valami jót hozzon ki belőle az életében, elég jó imát mondott el. Megköszönte az Úrnak, hogy az az akarata számára, hogy teljesen egészséges legyen, és dicsérte Jézust azért, hogy a sebei által már meggyógyult. Azt mondta, hogy jogot formál a gyógyulására. Amikor végzett, megkérdeztem tőle, hogy érzi magát. Azt mondta, hogy még mindig érzi az égető érzést. Kérdeztem, tudja-e miért? Azt mondta, nem. Mondtam, hogy azért, mert még nem beszélt hozzá. Istennel beszélt a gyógyulásról, és sok jó dolgot mondott, de még nem szólt az égető érzéshez. Azt kérdezte, úgy érted, azt kéne mondanom, égető érzés? És közvetlenül hozzászólni? Mondtam neki, hogy pontosan. Tehát imádkozott. Ekkor azt mondta, égető érzés, Jézus nevében, de csak eddig jutott el. Az égető érzés viszont azonnal elhagyta. 1 évvel később együtt ebédeltem ezzel az asszonnyal és a férjével, és már remekül érezte magát, és semmi problémája nem volt. Hiszen az ige működik. Ha fájdalom van a testedben, szólj hozzá. Ne csak Istennek szólj róla, hanem a problémához szólj közvetlenül. Mondd azt, parancsolom neked, hogy fogadd el Isten gyógyító erejét, te bármilyen testrész. Fájdalom, hagyj el engem most Jézus nevében. És, ha hiszel, engedelmeskedni fog neked.